Babarczy Eszter vagyok, és szeretnék önöknek ajánlani egy könyvet, ami az én felnőtt életemben óriási hatással volt rám. Tulajdonképpen meghatározta azt, amit az irodalomról, és nem csak az irodalomról, hanem a filozófiáról is gondolok. Ez pedig Dosztojevszkijnek a Karamazov fivérek című nagyregénye, amit én először 17 éves koromban olvastam, és hát nem mondhatom, hogy mindent megértettem belőle, de bizonyos dilemmák és bizonyos filozófiai tézisek újra meg újra visszatértek az életemben, és most 50 fölött is úgy érzem, hogy ehhez a könyvhöz szeretnék visszatérni ahhoz, hogy átgondoljam, hogy mi fontos az életben, és mik az igazi nagy kérdések. Tulajdonképpen az első kérdés az, hogy milyen életet választunk magunknak, attól függően, hogy hiszünk-e Istenben, vagy nem. Tehát ugye Dosztojevszkij számára mindig nagyon fontos volt az istenhit, és ő elkötelezett hívő volt, még ha nem is teljesen hagyományos módon, és ebben a könyvben egy hívő öcs és a hitetlen bátyja, akik egyébként nagyon szeretik egymást, vitatkoznak arról, hogy Isten nélkül milyen a világ. Én Isten nélkül nőttem fel egy ateista családban, de mindig volt egyfajta fogékonyságom, anélkül, hogy ebből valaha vallásosság lett volna. És ez a kérdés, hogy Istennel és Isten nélkül miben különbözik egymástól a világ, ez rendkívül foglalkoztatott mindig, és most is foglalkoztat. Például van-e szükségünk Istenre ahhoz, hogy képesek legyünk magunkévá tenni morális normákat, meg betartani bizonyos határokat, meg bizonyos késztetéseinket visszaszorítani. Képesek vagyunk-e úgy élni a világban, hogy értékeket és etikai elveket követünk, akkor is, hogyha nem hiszünk Istenben. Dosztojevszkij fogalmazta meg először talán, de a mai napig egy éles kérdés a filozófiában, a 21. században is, és nincs rá egyértelmű válasz, és én nem is akarok most itt egy egyértelmű választ csugallni, hanem azt akarom mondani, hogy ez a kérdés nagyon is alapvető. Az az érdekes a Dosztojevszkij könyvben, hogy ő például megfogalmazza azt a tézist, hogy ha Isten nincs, akkor minden megengedett. Magyarán szólva, ha Isten nincs, akkor nincsenek szabályok sem. És ez felveti azt a kérdést, hogy mi a szabályok forrása. És nyilván erre azt szoktuk mondani, hogy a szabályok forrása az, hogy megállapodunk egymással abban, hogy bizonyos szabályokat közösen betartunk, és bízunk egymásban, hogy valóban be is tartjuk ezeket a szabályokat. És ilyenkor az a kérdés, hogy honnan jön a megállapodás, és honnan jön a bizalom, és megvan-e a mi társadalmunkban ez a megállapodás és a bizalom. Úgyhogy ilyen filozófiai kérdéseket vett fel a Karamazov testvérek. Természetesen ennél még sokkal több mindenről van benne szó. Tehát az én életemre a Karamazov testvérek óriási hatással volt, és van a mai napig. Engem máig nem hagynak nyugodni a kérdések, amiket felvett, és ezért szívesen ajánlom az önök figyelmébe is. Babarczy Eszter voltam. Köszönöm a figyelmüket.